Ebben a részben teljesen megváltozik a véleményetek Dél-Afrikáról. Tomit behívták zenélni egy tradicionális ütős hangszeren, megkóstoltuk Napóleon kedvenc borát, aztán jöttek az afrikai ételek, meglepően finom ízek, furcsa kombinációk. És találkoztunk Brigivel és Matyival, akiket talán ti is ismertek. Tartsatok velünk, mert ez még csak a kezdet. Nagyon örülünk, hogy itt vagytok. Sziasztok, megyünk reggelizni, megmutatjuk, hogy milyen. Nagyon jó volt tegnap. Megrendeltük a Benedek tojásainkat. Az utunk elején posztoltunk már képeket róla, mert voltunk már itt reggelizni tegnap is, csak akkor nem vettük még fel. És hoznak hozzá még avokádót is, meg rendeltünk cappuccinót, meg rendeltünk narancslevet, amúgy annyira jó hangulata van ennek a helynek. Ha megnézitek így a lámpa, a poprócok, minden rózsaszín, a falon vannak flamingo nyomatok, nagyon jó dizájnja van, egy picit ugye modern, de mégis régi, ugye márványasztalok, csíkos padló, nekem így a régi Amerika, egy olyan amerikai bistró jutó. Ez az Art Deco stílus. Egy Art Deco stílusú épület, marhára tetszik, nekem nagyon bejön ezekkel a zöldekkel, még úgyis, hogy mű. Van itt mellettünk egy ilyen melegítő, gázmelegítő, mert itt ez egy nyitott rész amúgy, és nekem nagyon tetszik ez, annyira bejön. Nem is tudom, ez a 50-es években volt az Art Deco, Merci? Ez az 1920-as évekből való, és nem csak ez az egyetlen épület belső, ami így néz ki, hanem itt a környéken rengeteg épület készült Art Deco stílusban, például a mellettünk lévő, és ez egy picit az Ocean Drive hangulatot idézi fel bennem. Merci már kortyolja a frissen facsart narancslevet. Nagyon jó. A teteje pedig egy picit havos, azt nem tudom, hogy mitől van, de még extrábbá teszi az ízét. És íme, itt van a Benedek tojás, itt van az avokádó, a sajt, meg a bacon, meg minden, nagyon jó. És ami fontos, hogy ez a hollandi mártás, ez nem előre elkészített, hanem ezt itt csinálják a konyhán, mert ilyen nyílt konyha van, és be lehet látni. Már ide jöttek ketten, és megkérdezni, hogy minden rendben van-e, elégedettek vagyunk-e a kajával, és mi elégedettek vagyunk. Ha csak így nézünk, körül így csodálkozunk, akkor is ide jönnek megkérdezni, hogy minden oké-e. Nagyon odafigyelnek a vendégre. És mosolyognak. Tegnap nem rendeltünk desszertet, de ma rendeltünk, és van egy ilyen kis kocsijuk, amin többfajta ilyen helyben elkészített péksütemény van, meg különböző dolgok, és kiválasztottunk kettőt, mindjárt jönnek, megmutatjuk nektek. Egyik az kókuszos, a másik pedig ananászos, és van benne egy ilyen ananász töltelék a belsejébe. Nagyon finom, már így érzem a számba nagyjából, és nagyon várjuk. A felszolgálónk meg már tudta, hogy én mit fogok választani. Azt mondta, hogy látta a szememben, hogy én a kókuszosat fogom. Hát igen. Ez szerintem valami fantasztikus, ahogy kinéz. A másik se kutya, azt is meg fogom kóstolni természetesen. Azért mondom, hogy nem kutya. Nézzük, milyen az íze újból. Elfelejtettem. Nagyon finom. Amikor két ellentétes íz találkozik, a felső része savanyú, az alsó része édes, ez a kettő együtt bomba. És miért savanyú, az citrom a tetején? Citromos. A teteje az citromos, az alja pedig kókuszos. Nagyon finom. Nekem kicsit túl édes a tetején ez a krém, de ez a piskóta, ez fantasztikus. Ezzel a mangó lekvára, nagyon jó. See, the world is getting better now. Feel the change is coming on my way. Keeping hope. Ez itt a Fokvárosi Rothsker kórház mögöttem, ahol 1967-ben az első szívátültetést végezték el. Európában és Amerikában nem engedték ezeket a kísérleteket, ezért
Itt ez egy szabadabb ország volt, ugye különböző okok miatt, amiről már többek között beszéltünk is, és egy 54 éves férfinek volt szüksége szívátültetésre, aki szívelégtelenséggel küzdött, és egy 25 éves nőnek a szívét kapta meg, aki autóbalesetet szenvedett sajnos, és agyhalott volt. A férfi, a szívátültetése sikeres volt, körülbelül 30 ember asszisztálta az orvost, aki sikeres szívátültetést végzett, de a férfi, aki megkapta a szívet, 18 nap múlva meghalt sajnos tüdőgyulladásban. Természetesen ennek egy emléket is állítottak, és van egy múzeum is itt a kórház területén. Van lehetőség leparkolni és bemenni a múzeumba, megnézni, hogyha esetleg titeket jobban érdekel, akkor menjetek be, ide betesszük a videó leírásába a linket. Jelenleg itt vagyunk a Woodstock Street Art Districtben, ami egykor a város ipari központja volt, ma pedig az utcai művészek egyik legfontosabb helyszíne Fokvárosban. Az épületek többsége még mindig megőrzi azt a viktoriánus stílust, de a régi falakat ma már óriási graffitik borítják. És ezek a művek nem csak látványosak, hanem sokszor mély politikai és társadalmi üzeneteket is hordoznak, a szegénységről, a kirekesztettségről és a helyiek küzdelmeiről. Sokan szervezett túrán keresztül fedezik fel a környéket, de mi ahogyan általában most is inkább egyedül jöttünk, és próbáltunk minél többet megtudni erről a helyről. Így valahogy mindig közelebb kerülünk az adott hely hangulatához, és nekünk sokkal kényelmesebb. Itt vagyunk most a VA Waterfront városrészbe, Fokvárosba. A V és A az Victoria és Alfred nevét takarja, és van itt egy hatalmas nagy siló, ez egy régi silóépület, ami most jelenleg, én szerintem ez lakóház, illetve hotelként működik, illetve itt van kint hátul egy kikötő, amit most meg fogunk nézni, és gyönyörű szép kilátás nyílik innen a környező partokra, illetve ott a másik oldalon pedig a hegyekre. Ez is milyen jó, hogy ezt a régi silóépületet, meg ezeket a régi gyárépületeket modernizálták, és megcsinálták a mai kor igényeinek megfelelően, de mégis meghagyták azt a dizájnt, amilyen eredetileg volt. Ugye itt az úton, itt megy a sín. Ez is tök jó, ez például egy 5 csillagos szálloda, ahogy mondtam korábban, és ez a gazdagoknak szerintem a játszótere, szóval ahogy ide bejöttünk ebbe a városrészbe, itt egy ilyen hatalmas nagy kerítés volt az úton, szóval elég biztonságosnak mondható. Itt jelenleg, ahol sétálunk, ingyen wifi van, és mindenhol biztonságiak vannak, és tényleg minden olyan modern, tiszta, és marha jól néz ki amúgy. És hogyha esetleg ezt eddig nem említettem volna, akkor ez a Zeitz Moka nevű épület, ez nem csak szállodaként, hanem Afrika legnagyobb kortárs művészeti múzeumaként is funkcionál. Néhány gyalogos vár, hogy átmehessen a hídon, de hát az most nem fog megtörténni, mert először a hajó fog átkelni. Most pedig jöjjenek újra ezok a szaftos részletek, mert azokról is nyilván beszélnünk kell, hogy tovább tudjunk menni, mert megyünk majd borkóstolni, akkor az is egy külön történet. Úgyhogy kezdjünk mindent az alapoktól, hogy is jött ez a Dél-Afrika, mi a története. Az ország területén már több mint 100 000 éve éltek emberek, és a legrégebbi emberi maradványok egyike is innen került elő. A legkorábbi ismert népek egyike volt a Bushman, ők voltak az őslakók, a vadászó gyűjtögető népek. Majd megérkeztek a bantuk, Krisztus után 300 körül, akik délfelé vándoroltak, és ma is ezek a legnagyobb nyelvi és etnikai csoportok. Jan van Riebeeck érkezett meg a Holland-Kelet-Indiai Társaság megbízásából, frissítőállomást hoztak létre Fokvárosnál az India felé tartó hajóknak, és ez lett Dél-Afrika első európai települése. És innen alakult ki a gyarmatosítás, és vele együtt a rabszolgaság is, amiről már beszéltünk. A britek átvették a hollandoktól a hatalmat, megerősítették a gyarmati rendszert, létrehozták Port Elizabethet, ezután következett a gyémántláz. Mindenki lázban égett, mert gyémántot találtak Kimberleynél, majd aranyat Johannesburg közelében, és ez robbantotta be a gazdaságot, óriási ipari és gazdasági fejlendülés következett,
kizsákmányolásokkal természetesen, és háborúval. A fehér kisebbség törvényekkel különítette el a feketéket. Erről a részről beszéltünk nektek tegnap, hogyha nem láttátok azt a részt, akkor kezdjétek el azzal. És érdekesség, hogy 11 hivatalos nyelv van itt, köztük a zulu, az afrikaans és az angol. Rengetegen beszélnek itt angolul, főleg a nagyobb városokban és a környékükön. Dél-Afrikát körülbelül 60 millió ember lakja, Fokvárost pedig agglomerációval 4,5 millió. És felmerül sokatokban a kérdés, ahogy bennünk is, hogy ki fedezte fel Afrikát. Hát 2 név is ugye szóba jöhet, az egyiket már Merci említette, az pedig Jan van Riebeeck volt, ugye, aki az 1600-as években megalapította Fokvárost és itt a környéket, de előtte valaki már itt elhaladt. Az pedig Bartolomeu Dias volt, az egy portugál felfedező volt, aki először viharok fokának, viharok szigetének nevezte el a jó reménység fokát, mert olyan viharos volt és olyan sziklákkal tűzdelt volt a partszakasz, de ő csak elhaladt a hajójával itt mellette az 1400-as évek végén, viszont aztán jött a holland felfedező és megalapította a várost. És miért is nevezik, ahogy korábban már említettem, Victoria és Alfred városrésznek ezt a városrészt, ezt a leginkább felkapott városrészt itt Fokvárosban. Itt lépett először Afrika területére, és ezért az ő tiszteletükre megalapították ezt a városrészt. Itt nyugodtan sétálhattok ebben a városrészben naplemente után is, hiszen nagyon biztonságos, gyönyörű, szép, vannak jó kis éttermek, meg lehet itt sétálgatni, itt a csatornák között. Innen vezetett túrákkal, hajós túrákkal át lehet menni a közeli Robben Islandre is, ahol Nelson Mandela 18 évig raboskodott. Átfordult a híd, így át tudtunk jönni a túloldalra, és rögtön itt jobbra van egy kis pingvin. Előbb pedig láttunk egy fókát úszni, mert azok is vannak itt a mólók között, főleg a reggeli és az esti órákat kedvelik, mikor már megy le a nap, nem olyan erős, épp hogy éri a kis testecskéjüket. Mit találtál? Melyik táblát? Itt vannak a városok. Hát amit rögtön kiszúrtam, az Osaka, 14.330 kilométer. Nekem most így az... Gyere ide, erre a felére, és itt van Zürich is. Nézd, 9086 kilométerre vagyunk Zürichtől. És itt ezeket az épületeket, ezeket a régi kikötő épületeket alakították át szolgáltató épületekké, szállodákká, irodákká, illetve éttermekké és boltokká, és annyira jól megőrizték ezt a kikötő hangulatot, de mégis kicsit modern, kicsit kortárs, marha jól néz ki. És nézzétek meg, itt pedig vannak különböző művészeti alkotások, szobrok. Victoria és Alfred volt az első királyi személyiség itt, aki afrikai földre lépett. Ez a hely itt elég jól néz ki. La Paradának hívják. Valamilyen spanyol tapaszozó. Na most kíváncsi lettem az árakra, vajon mennyibe kerül. Nézzük, nézzük. Mi általában úgy szoktuk számolni az árakat, hogy 100 rand körülbelül 5 euróba kerül, így egész egyszerűen kijön a matek. És a Merci beszélt nektek a helyi nyelvekről, az angolon kívül megragadhatta a figyelmeteket az afrikaans nyelv. Az afrikaans nyelv amúgy úgy jött létre, hogy a 17. században az itt letelepedett hollandok, az itt egyszerűen keveredett a holland nyelv a helyi malájokkal, a rabszolgáknak a nyelvével, eltűnt a ragadás, és egy egyszerűbben beszélhető holland nyelv, azaz az afrikaans jött létre. Ez egy kis ajándék volt. Tetszenek nekem ezek a kis afrikai csecsebecsék, amiket árulnak. Mennyibe kerül például ez a póló? 455. Ez azt jelenti, hogy 4,5-szer 5 euró. Vannak kis dobok, meg nagyobbak. Nem is olyan vészes az ára, mert 1500 randba kerül. Ezek a ruhák pedig a dashikik, és
Ezeket az afrikai emberek erőszatettel szokták hordani, önazonosságukat, a helyi identitásukat szokták ezekkel kifejezni leginkább ünnepnapokon, de van, hogy felveszik simán utcán hétköznap is, és különböző jelentéseik vannak a mintáknak, hogy éppen melyik törzshöz tartoznak ezek az adott emberek, illetve a színeknek is, például a narancssárgának és a pirosnak az erősséget, az életet akarják ezekkel a színekkel kihangsúlyozni. Neked csöngete. Tomi már vár engem, el tudtunk menni normálisan WC-re. Itt is, mint eddig mindenhol. Ezen a részen, ahogy végig sétáltunk, látjátok, hogy rengetegen kínálnak hajóutakat, ki lehet menni kalózhajóval, akkor egy ilyen sima étteremhajóval, ahogy csak szeretnél. Itt is határ a csillagos ég. Ez is tök jól néz ki ez a hely. Nézzétek meg, hogy ilyen hordók, boros hordók vannak itt félbevágva, és akkor abba vannak beleültetve a növények, ez nagyon tetszik. Tök jól újra van hasznosítva. Nagyon sok európai étterem van, láttunk spanyol tapaszozót, akkor itt van egy írpáb, mellette egy skót, és az elején pedig volt egy német söröző is, egy sörház. Úgyhogy mindenki megtalálja a kedvére valót, aki ide jön. Végtelen lehetőségek vannak Fokvárosban, és azt mondják, hogy itt ebben a városban nem lehet unatkozni. És ez tényleg így van. Itt vannak ezek a fehér kisbuszok, rengeteg ilyen kisbusz járja itt Fokvárosnak és egész Dél-Afrikának az utcáit, és utánuk néztünk, mert folyamatosan kibeszálltak belőle emberek már itt Fokváros szerte is, és azt írta az internet, hogy ezek ilyen helyi közösségeknek a buszai, és ezeket inkább az itt dolgozók, a szegényebb réteg szokta használni, nincs konkrétan menetrendjük, elég kaotikusak tudnak lenni, szóval külföldinek, turistának egyáltalán nem ajánljuk, hanem inkább azok vegyék, tehát inkább aki ide látogat, az vegye igénybe a rendes helyi járatot, nem pedig ezeket a leintős kis furgonokat. Vagy pedig az Ubert, illetve lehet autót bérelni, ahogy mi is csináltunk. Mert nem csak, hogy veszélyes, mert úgy vezetnek benne a sofőrök, hanem még olyan emberek is ülnek bele, akik a townshipekből jönnek be a városba. Ez is milyen jól néz ki, itt van egy ilyen fal, és akkor ott fölül pedig a ház. Azt hiszem, hogy nekem ennyi elég is lesz belőle. Thank you. Thank you. Thank you. Ez pedig itt egy fedett piacépület, amiből nagyon sok van itt a VA Waterfront környékén. Ugye tegnap este ilyenben voltunk enni, a Mojo Market is hasonló, hogy vannak különböző vendéglátóipari egységek, különböző kaják, kemencében sült pizza, és akkor itt középen pedig meg lehet enni a kajádat, több szintes természetesen, és itt is, mint a másik piacon, van élő zene is. Ezen a helyen van itt Sunday Brunch, 395 rand per személy. Egyáltalán nem drága.
Jó árak vannak. Viszont magasabb árak, mint város többi pontján, ugye nyilván ez a legfelkapottabb városrész, vagy akár mondhatjuk úgy is, hogy város a városban, hiszen nem csak saját kórháza, hanem saját postája és saját infrastruktúrája van a városnak. Nem hiába ez a legfelkapottabb és a legtisztább is. Jó sokan jönnek most szembe. Lehet, hogy most volt elfordítva a híd, vagy pedig ez egy ilyen turista csoport volt. Itt oldalt van az óratorony, illetve ez a fogadóépület, ez a piros, és a Nelson Mandela Gateway to Robben Island. Innen indul a hajó, ettől az épülettől a közeli Robben Islandre. See, the world is getting better now. Feel the change is coming on my way. Keeping hope as higher as I can. Moving on, embracing destiny. És most pedig már megyünk vissza a kocsihoz, hiszen időpontunk van a Klein Konstancia borászatban, ahol meg fogjuk kóstolni Brigivel és Matyival Napóleonnak a kedvenc borát is. I'm going ahead, not turning back. I'm moving on, not turning back. Up to the moon, there is no turning back. Azt azért hadd tegyem hozzá, mielőtt bemegyünk kóstolni, hogy mi vagyunk borszakértők, meg tudjuk különböztetni a jó bort, a rossz bortól, az ízeket úgy nagyjából kiérezzük, és igazából ennyi a tudományunk. Hogy igyekszünk azért átadni, hogy minek milyen az íze. Biztos vagyok benne, hogy miután megkóstoljuk a signature borokat, utána jön a Napóleon kedvenc bora, az kiemelkedő lesz még a számunkra is, tehát nagyon kíváncsi vagyok annak az ízére, hogy milyen. Biztos nagyon finom. És ide bemegyünk, itt már kóstoltatás van. Itt fogunk bemenni, itt fognak minket kóstoltatni. Igen. Nagyon szépek ezek a fák. Most látom úgy igazán, hogy tényleg ősz van, mert eddig még nem láttunk ilyen szép fákat a városban. És ez a konstanciai borvidék, ez valami mesés, ez gyönyörű, itt vannak a dombok, hegyek, ásványban, gránitban gazdag talaj van itt, gyenge, lágy szellő, gyönyörű szép napsütés, ezek miatt ugye a 8. legnagyobb bortermelő országává nőtte ki magát Dél-Afrika. Stellenbosch is olyan, mint mondjuk ez a konstanciai régió, nagyon híres innen. Több mint 300 éves borkultúrával büszkélkedhet Dél-Afrika és ezen régiója. És ugye az éghajlat miatt, a hőmérséklet miatt, a szellő miatt, a talajminősége miatt a szőlőszemek egyenletesen tudnak és lédúsan tudnak növekedni. Ugye édes borok is származnak erről a részről, ezt természetesen szőlőültetvénye válogatja. Jelenleg itt egy muskotályos szőlőültetvény előtt állunk, és fogunk menni, és meg fogjuk kóstolni ennek a Klein Konstanciának a signature borkóstolóját, illetve Napóleonnak a kedvenc borát, a Brigivel és a Matyival, és nagyon kíváncsian várjuk, hogy milyen lesz. Az az egyik legrégebbi borászata egyébként Dél-Afrikának, 1685-ben alapították ezt a Klein Konstancia borászatot, és kíváncsian várjuk most, hogy milyen borokat fogunk kóstolni. 'Cause I've been spending all my time to figure out just how I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes up must come down. Is what goes up finally must. A bor
Borkóstolón velünk tartott Matyi és Brigi is, akiket az Élet Colorado-ban csatornáról ismerhettek. Ők már többször jártak Dél-Afrikában, és nagy tapasztalatuk van a borok terén is. Először egy pezsgőt kóstoltunk, 100% chardonnay, citrusos, friss és enyhén pirított jegyekkel. Általában ezt az illatot mondják bodza virágnak, vagy bodza illatnak. Ez a Sauvignon Blancra nagyon jellemző, és aztán az íze nem lesz ehhez hasonló, kicsit savas lesz, majd kóstold meg. Nem, azért nem hiába, itt az összes bor nagyon jó lesz, nem hiába a 39. legjobb pincészet a világon. Honnan jöttünk fel a dombon, az a Buitenwegwachten. És szerintem ez a legjobb Sauvignon Blancjuk. Az ugyanaz a bor, amit most iszol. Szerintem az talán jobb, de annak a pincészetnek ez a legjobb. Ezzel szerzek a vacsorszakot. Reméljük. Be kell hűteni. Biztos. Ja, tehát ez tényleg egy nagyon jó bor. De van összehasonlítási alap, aztán majd megmondják. Igen, meglátjuk. Felkeltetted az érdeklődést, viszont ez, amit most kóstolunk, ez melyik évből van? Ez 2023-as? És az 2 éves, az pedig 2024-es, ha jól láttam. 24-es, igen, ez tavalyi. Tehát a 25-ös, az már palacban van. Igen, mert ugye most itt ősz van, így van, így volt a szüret, láttuk, hogy már nincsen. Vagy hordóban, vagy palacban, attól függően, hogy milyen bor. De mondjuk ezek a szabadságok, ezek általában tartályos, oxidatív, vagy elnézést, reduktív, nem oxidatív. Ez azt jelenti, hogy hordót nem látott, csak acéltartályban érlelt. Ilyen kortartályba teszik bele, és akkor úszókénnel csinálják. És akkor ez gyorsabban megvan, és egy illatosabb bor. Egy icipicit értek a borhoz már annyiban, hogy gyerekkoromban az apa, most is megvan még a boros pince, de már nincs rá idő, jelenleg most nincs ideje neki borral foglalkozni, viszont képbe vagyok, hogy kénszalaggal kell ugye a rendes tölgyfahordót kifertőtleníteni, és úszóként teszel mondjuk a kortartályba, tehát volt mind a kettő fajta variáció. Így van. És például itt elmondják, hogyha elmész egy pince látogatásra, elmondják, hogy ennyi időt töltött tölgyben, akkor első használatos tölgyben, vagy már öregebb hordóban, magyar tölgyben, vagy francia tölgyben. A borászatnak amúgy a magyarság sokat adott, tehát a hordók, az vagy francia tölgy, vagy magyar tölgy. Igen. A világban, mindenhol. Így van. Ő neki egy kicsit lágyabb az illata, nem olyan rögtön az a megcsap olyan erős illatok, hanem sokkal lágyabb, igaz? Így van, tehát ezt többet, ez hordós bor. Tehát már nem annyira illatos, ez olyan komolyabb, európai jellegű. Sokkal, én számomra ez egy picit savasabb. Így a végén, ahogy szádban van, sokkal intenzívebb szerintem. Számomra ez egy picit testesebb bor. Ezután következett a 2023-as Chardonnay, telt, krémes, enyhe vaníliás jegyekkel, majd megérkezett a borvidék egyik legjobb vörösbora, egy komplex fűszeres házasítás, ami tényleg meglepett minket. A kóstoló után teljesen átértékeltük, mit nevezünk igazán jó bornak. Igen, ez nem borikos amúgy egyáltalán, de az íze hasonló, így van. Így van. Itt az összes bor jó lesz, mondom. Tehát itt csak azt kell eldönteni, hogy melyik ízlik, melyik nem. Oké, akkor most itt van az a bor, amit annyira vártunk, a Vin de Constant, Napóleon kedvenc bora. Hú, Merci, miért nézel ilyen csúnyán rám? Mert elvetted a poharat. Azt a mindenit, de jó illata van. Nagyon gyümölcsös. Én ebbe csak a nyelvemet beledugom, ezt te szeretnéd megélni, Merci, szerintem. És nagyon annyira finom utóíze van mire neki. hasonlít az éves? Nagyon finom utóíze van. Hú, ez nagyon jó. Mint egy ilyen kis mint egy elixír.
A 2010-esből van egy megkezdett palack. És a maradékot kiöntik. Az amúgy $130 egy palack. Wow, tényleg? Oké, és csak úgy És ez adják. belefér nekik most a Vinde Constant kóstol? Ezt wow. Csak úgy megkapjuk csak. Wow, azt a mindenit neki. Hallod, Merci, ez a te poharad, és az új, amit hoznak, az az enyém. Szerintem ezt beletöltik abba az üres pohárba, amiből a Merci megissza a bort. Nem sietetlen, csak... Azt a kutyafáját. Oké. Na, rendes tőle. Thank you. Limited edition, azt a mindenit. Színkülönbség Ezt van, hívják dél-afrikai vendégszeretetnek. de amúgy tényleg. Ki, Merci? Tiéd a megtiszteltetés, hogy a 15 éves Vinde Constancot megkóstold. Ha itt látják, hogy téged ez érdekel és élvezed... Hát igen, a bornál ugye van a nyelved eleje, a közepe és a vége. És akkor például, ha mondjuk valaki azt írja le, hogy egy lineáris élmény, az azt jelenti, hogy nagyon élvezhető a nyelved elejétől a végéig. Tehát az, hogy a Chardonnay-nek a száj ízed élvezhető volt, az egy nagyon jó dolog. Tehát azt jelenti, hogy semmi nem zavart benne, és amúgy ez több bornál nincs úgy. Nagyon sok bornál nincs úgy. Okay? Tehát az, hogy itt most például az elejétől végig egy élvezhető élmény, az nagyon jó. Szóval nekem ez nagyon testes, de egyáltalán nem az a tipikus édesbor. Hanem inkább egy picit ilyen félédes, de nagyon testes, és úristen, nagyon finom, nagyon jó ízek vannak benne, nagyon erős szőlőíze van. Akkor most bemegyünk és megnézzük, hogy hol készülnek ezek a fantasztikus borok. Ezek itt a kortartályok, és ott vannak lent a tölgyfa hordók, és megmerem kockáztatni azt is, hogy vannak olyan hordók itt, amik magyar tölgyfa hordók, és azokban érlelik a finomabbnál finomabb borokat, köztük azokat is, amiket most mi megkóstoltunk. Ez a bor, amit legutoljára kóstoltunk, ez fantasztikus volt. Nekem ez ízlett a legjobban, ez egy különlegesség, és soha nem ittam még ennyire jó bort. Örülök, hogy itt lehetek, és itt megkóstolhattam Napóleon kedvenc borát. امبارح في المنام شفت الناس كل الناس هموم الناس اللي كانت بالآلاف بجد تنعد Közben ideértünk a botanikus kerthez, csak annyira beszélgetünk itt a Birgivel meg a Matyival, amúgy, hogyha esetleg nem tudtátok volna, akkor ők az Életkoroládóban című YouTube csatornának a tulajdonosai, mondjuk úgy, ők csinálják azt, és még egyszer még a Denveri videónk alatt írtak, és akkor igazából azóta megvan a kapcsolat velük. És amikor Kobe-ban voltunk, és mentünk szakét kóstolni, azt akkor ők ajánlották nekünk, de ezt már akkor is elmondtuk. Bejöttünk a szuvenírboltba, ilyen szép kis dolgok vannak itt, virágos, meg madaras mintázatú táska. Tök jó ivókutak vannak itt a park területén. Szerintem pont jó időben jöttünk, olyan szépek a fények, a növények. Nagyon. Szerintem ide érdemes eljönni, kis nyugalomra vágyik az ember. A lombkorona sétányra igyekszünk most. Merci, hogy érzed magad? Én jól. Szerintem ez így a borívás után, ez a kis séta, nekem különösen jót tesz ezen a friss levegőn. És olyan különleges növények vannak, amiket eddig még sehol a világon nem láttunk, már mint azok közül a helyek közül, ahol eddig voltunk. És fantasztikus illat van, így ahogy itt sétálunk, annyira finom illat van. Kár, hogy ezt nem érzitek ti is. Olyan friss és üde. Merci, ide értünk a lombkorona sétányra, és ilyen érdekes,
Itt van lombkorona is. Nem csak sétálj. Jaj, ez fontos volt. As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world. I was one rich little girl, daydreamer, kidnap me, take me back. Nézzétek meg ezt a tájat, azt a mindenit neki, azokkal a gyönyörű fákkal, lenyugvó nap, ahogy megvilágítja a hegyet. Ez fantasztikus. Az ott a Devil's Peak. Azt mondtad, hogy ez itt fönt a Castle Rock. És tényleg úgy is néz ki, és annyira jó. No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Daydreamer, kidnap me. Gyönyörű volt ez a botanikus kert, annyira jól éreztük magunkat, és nagyon finom illatok voltak, gyönyörű virágok, és ide megéri akár egy napra is eljönni, úgyhogy ha esetleg ti is olyan természetbarátok vagytok, mint mi, akkor gyertek el, és érezzétek itt jól magatokat. Most pedig menjünk a Marcos afrikai éttermébe, és kóstoljunk meg egy-két afrikai fogást. Vagyunk újra az ajándékboltban. Hogyha rejtőzködni szeretnél a virágok között, akkor vehetsz magadnak egy ilyen virágos kabátot, vagy pizsamát. Nagyon fogod azt a sálat, szeretnéd? Vannak pólók is. Mennyibe kerülnek? 470 rand, például ez. Ezt most így messziről kiszúrtam. Bagoly. Kis bozótos bagnyocska. Mennyibe kerül? 165. Aha. És mennyi itt a pingvin, hogyha már tegnap pingvineztünk? Nem drágák ezek a szuvenyírek. Ez a pingvin plusz 245. Itt olcsóbb a pingvin plusz, mint tegnap a volt. Boulders Beach-en. Aha. Ez így szokott lenni. Ez így szokott lenni. Itt parkoltunk le rögtön az étterem előtt. Szöges kerítésekkel van védve az autó, és itt van az étterem. Ez egy igazi afrikai hely, ahova most be fogunk menni. Szóval ez egy tök jó, autentikus afrikai étterem, kis maláj beütéssel, és most itt fogunk a Brigiékkel megenni egy vacsorát, lesz majd élőzene is, és nézzétek meg, hogy a személyzet is afrikai nemzeti ruhába van felöltözve, ez is tök jó. Brigiék most a vacsorához voltak a Klein Konstancia borkóstol előtt ebédelni ennél a Buitenverwachtig nevű pincészetnél. Remélem, hogy jól mondtam. És onnan hoztak most ide a vacsorához egy üveg 2024-es Sauvignon Blanc bort, és ezt fogjuk most így együtt elfogyasztani. Az étteremben egy kedves afrikai hölgy jött, hogy elmondja a napi ajánlatot. Köztük volt egy mosolygó bárányfej is. Ezt a morbid dolgot viccesen akarták leírni. És figyeljétek, ahogy beszél. Ez a kattogó hang a nyelvéből jön, ami a Xhosa nyelvre jellemző, az egyik legismertebb kattintós nyelv Afrikában. Nagyon különleges volt hallani élőben. És akkor most kinyitja nekünk a pincérhölgy azt az üvegbort, amit a Brigi és a Matyi a vacsorához hozott. Nagyon kíváncsiak vagyunk. Nem sikerül rendesen kinyitni a bort, szerintünk se, vagy szerintem se. Remélem nem szakítja bele a dugót, és nem lesz dugós a bor, de nem szúrta át. Wow. Nézzük meg. Okay. Wow. A színe nagyon szép a bornak, szerintem.
Not cooked. Sounds good. Akkor egészségünkre, egészségetekre. Nagyon örülünk, hogy itt vagytok, Igen, hogy örülünk. összejött a találkozó. Mercike, kóstold meg a csakalaka salátát. Milyen? Ilyen lecsó illata van. Hogy ízlik? Érdekes, olyan, mint a lecsó. Most a Meleg? répát vettem először a számba. Meleg egyébként? Igen. Jó íze van. Érdekes. Van benne bab is. Tényleg Ebben olyan, van mint répa is, nem? afrikai lecsó. Szerintem ez répa. Meg bab is van benne. Talán paprika. Mint hogyha ilyen sós, de köris beütése lenne neki. Ja, igen, igen. Van egy köris beütése ennek. Afrikai lecsó. Mondjuk. Kellemes amúgy. Megkaptuk az ételt. Micsoda? Ostrich, az a struc, igaz? Kudu, ez egy antilop féle, és a springbok az pedig a gazella, az is antilop? Csak egy antilop féle, csak is. Aha. Tehát ez a kettő, mind a kettő antilopféle, ez a nagyobbik antilop, azaz a kudu, ez pedig a springbok, vagy valamilyen kisebb antilop. Nagyon jól néz ki, és a merci kajáját nézzétek meg, ő pedig kudut eszik, kudusztéket, a kutyafáját, de jól néz ki. Az illata olyan, mint a marhahúsnak. Ugye elsőre. Savanykás az íze, úgy érzem. De amúgy nagyon finom és puha. Médiumnak kértük, és nekem ízlik elsőre. Ez pedig, amit hozzá kaptunk, ez a szósz, ez bors. Nagyon autentikus a hely, srácok, közben kezdődik az élő zene, itt mutatom a merci mögött, nagyon jó helyen ülünk, nagyon extra lesz ez az este. Szóval most, hogy a Merci megkóstolta a kudut, akkor én rajtam a sor, hogy megkóstoljam a struc húst. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen az íze, soha nem kóstoltam még strucot. Az állag, a textúrája a húsnak a marhahúséhoz hasonló, én azt gondolom, és úgy is néz ki. Az illata is. Nem rágós, én inkább marha hátszínhez, marha húshoz, egy kicsit inasabb részhez tudnám hasonlítani a struc húst, ízre pedig a marha és a pulyka hús között van valahol számomra. De nagyon finom. Nagyon, amúgy annak ellenére, hogy egy picit ilyen izmosabb, szétomlik a szájba. Nagyon jó. És akkor most megkóstolom a springbokot. Ő egy picit nekem így soványnak tűnik a húsi. Illatra vad illata van, viszont színre meg nem. Nagyon, annak ellenére, hogy ilyen sovány a hús, vágok még egy pici szeletet, annak ellenére, hogy ilyen sovány a hús, és az ember azt hinné, hogy száraz. Közben pedig borzasztóan szaftos. Nagyon szaftos a hús, és az íze pedig pulykás. Pulyka és szaftos pulyka hús, igen. Arra emlékeztet. Szerintem ez egy szép kerek nap volt, ugyanúgy, ahogy a tegnapi is, és egy jót ettünk ebben az afrikai étteremben. Nagyon örülök, hogy egy ilyen helyet sikerült választania a Briginek, és lefoglalnia, ahol szinte csak
helyiek voltak. Vagy ha voltak is turisták, akkor jól elrejtették őket, bár láttuk, hogy van egy emelet, és onnan, amíg előtt mi is eljöttünk, jött le egy csoport, de igazából minket ez nem zavart, és nem változtatott azon, hogy a kaja is jó volt, a hangulat is jó volt, a társaságunk is jó volt, és az a Sauvignon Blanc üvegbor is, amit hoztak a vacsorához, az is tökéletes volt, szóval nekünk ez így egy ilyen 10/10-es nap volt. Így. Igen, és mivel holnap elhagyjuk ezt a szállást, a pezsgőt nem tudjuk magunkkal vinni, ezért van a kezünkben, hogy akkor most megígyjuk a tegnap felbontott pezsgőnket, és akkor ezzel lezárjuk ezt a szép kerek napot. És a Fokvárosi Afrikalandot. Jövünk majd még vissza, van még itt látnivaló, és azt is beiktatjuk, de holnap indulunk tovább. Holnap megnézzük a jó reménység fokát, utána igen. Pedig megyünk szafarira, úgyhogy tartsatok velünk. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, mert nagyon-nagyon sokat segítetek vele. Írjatok kommentet nekünk, és osszátok meg a videónkat másokkal is, hogy esetleg, ha még valaki nem látta a videóinkat, vagy úgy gondoljátok, hogy érdekelheti ez a dél-afrikai Afrikaland, akkor osszátok meg, hogy ránk találjon, segítsetek nekünk, segítsetek másoknak is, és a következő napon, a következő kalandunkban újra találkozunk veletek. Sziasztok! Sziasztok, ciao ciao.